csak egy kicsit, de hogy valamiért így kellett történnie. És egyébként sajnos azt is gondolom, hogy bizonyos változások nem történnek meg az emberrel, hogyha nem hirtelen jönnek és nem okoznak fájdalmat, mert akkor belekényelmesedsz, és félsz a változástól. Mindenki fél. Belénk van kódolva genetikailag, hogy a kiszámíthatatlan, a változó az mindig a veszélyt hordozza magában. Szeretném, hogyha kiszámítható lenne minden körülöttem. Ez nem hiba, ha így gondolkozunk erről, így vagyunk kódolva, mondom még egyszer, evolúciósan. És akkor, amikor van egy krízis, egy sokk, na akkor nem mindegy, hogy erre te milyen válaszokat keresel, ahhoz is bátorság kell, ahhoz is szembe kell nézni saját magaddal, a saját sérülékenységeddel, a fájdalmaiddal, a rossz döntéseiddel, és ha szerencsés vagy, akkor ez helyre kerül, és tapasztalattá nem esedik.